Mit kell tudni erről a gépről? Két dolog lehet, ami egyből szemet szúr azoknak, akik is ismerik a mezőgazdasági talajmunkagépeket és a Büttler hengereket, hogy ezen a gépen a megszokottaktól jóval erősebb kapák, jóval robusztusabb kapák vannak. Illetve mi a másik dolog, ami feltűnhet, hogy ebben a gépben nincsen Büttler henger. Milyen gépezés, mire is javasoljuk a használatát? A Büttler Supermax elnevezése univerzális kultivátor. Ez az univerzális szó azt takarja, hogy többféle munkaműveletre is alkalmas, többre, mint a hagyományos kombinátorok. Látjuk, hogy az erős, robusztus kapa felépítésnek köszönhetően a gép a hagyományos kombinátoroktól eltérően mélyebb munkaműveletekre is alkalmas, akár 15-18 cm-es munkamélységet is el lehet vele érni, illetve a segédrúgós felépítésnek köszönhetően, illetve az erős kapa keresztmetszetnek köszönhetően könnyebb talajokon akár tarlóhántást is végezhetünk vele. Itt egy dologra kitérnék a tarlóhántással kapcsolatban. Ugye gyakran találkozunk azzal a téves szemlélettel, amikor a gazdálkodók azt mondják, hogy hántsunk tarlót hagyományos tárcsás boronákkal, minél nehezebb tárcsás boronákkal, és akkor amilyen mélyen csak lehet, engedjük be a talajba. Ez egy öreg hiba, mert ezzel rengeteg gázolajat elpocsékolunk, úgymond a tarlóhántás során. Miért is mondom ezt? A tarlóhántásnak egyetlen egy szerepe van, hogy a talaj felső rétegét, illetve a felső rétegben kialakult kapilláris csöveket megszüntessük, és ezért a talaj felső rétegét elmunkáljuk, úgymond lezárjuk a talajt, hogy ezt a párolgást, illetve a talaj kiszáradását megelőzzük. Erre, hogy akár egy 5 cm-es mélységben végezzünk tarlóhántást, ez a munkaeszköz kiválóan alkalmas, ezzel meg tudjuk akadályozni a talaj későbbi kiszáradását. Amit beszéltünk itt arról, hogy a hagyományos tárcsásboronákhoz képest a gázolaj felhasználás hogy alakul, hát nyilván ezzel a könnyebb munkagéppel, hasonló munkaszélességgel nyilván egy kisebb lóerő kategóriájú traktor is elboldogul, kisebb hektáronkénti üzemanyag felhasználással. A másik dolog, amit ki akartam hangsúlyozni, hogy ebben a gépben nincsen henger, lezáró hengersor hátul. Egy égető problémával találkozunk az Alföld nagyobb területein. Nem tudom, itt a Dunántúlon mennyire jelentős ez a probléma. A belvízről beszélek. Ugye az idei tavasszal nagy problémát jelent ez, hogy sok területen még most is vízzel, aminek a művelését még a gazdálkodók nem nagyon tudják megoldani, hogy mit fognak vele csinálni, később vetik be, mit csinálnak a területekkel, ha visszahúzódik róla a víz. Nos, erre a műveletre kiválóan alkalmas szintén ez a kultivátor, mert a még enyhén nedves talajon is akár egy magány minőségű állapotot el lehet vele érni, és itt érnék ki arra, hogy nem egy hagyományos pálcás henger van a gépen hátul, hanem egy pálcás borona. Ugye ismert az, amikor a pálcás hengert a nedvesebb talajba belehúzzuk, és akkor beragad, és akkor különböző trükkökkel gyorsan kell húzni a kemény földutakon, hogy kiessen belőle a sár. Itt ennél a pálcás elemnél nem fordulhat elő ez a beragadás.